Halihó, sziasztok, üdvözlök mindenkit, én Teee-I vagyok. Folytatom skacok a Breathedge-et. Ugye legutóbb sikerült legyőzni a nagyfőnöket, illetve ugye sikerült megszerelni, illetve összeszedni minden cuccot, ami az űrhajóhoz kellett. És most tovább tudunk menni, elvileg. Ugye megint nem tudom, mi volt a neve, ilyen gyorsító, valamilyen gyorsító eszközhöz, ugye, amivel majd tovább tudunk menni. Úgyhogy, ha jól láttam, ugye a legutóbb a térképen még legalább 2 hely van, ahova el kell menni, úgyhogy kíváncsi vagyok rá, hogy most itt mi lesz. Hát, meglátjuk. Gyorsító állomás, igen. Nem aktív. Jó, fú, jó messze van. Oké, igazából szerintem én nem pakoltam még ki. Rendszámtábla, az kell nekem? Már nem is emlékszem. Nem kell már nekem szerintem. Akkor, bocsánat. Igen. Nem lehet ide felrakni a falra. Jó, akkor legyen itt. Jó. Gyorsan ezeket bedobálom. Fú, már csak az a baj, már azt se tudom, hogy mi hol van. Most pont belenyúltam. Ez nem tudom, nem kell. Most rúgtam bele. Legalább mágnes. Hol volt a mágnes? Ott van a mágnes. Jó. Fúró. Vagy mi ficsoda, igen. Pia van. Jó, többi nem tudom, az maradhat. Szerintem. Különleges felszerelés. Ezen mit tudtam csinálni? Ja igen, ezzel tudtam kinyitni valami ajtót. Mágneses kulcs 1 tartóság, jó. De mindegy, esetre mehetünk. Ja, ott repkednek a izék. De ezek honnan a túróba kerültek ide? Hova kell menni? Oda kell menni? Nem menjünk. Ezeket szétlőttem legutóbb, nem? Jó lenne eltalálni. Az? Hol a többi? Nagyon jó. Mi volt egy pár. Három? Volt ott, vagy 5 vagy 6. Ilyen robot. Jó, ott van valami. Igen. Melyik a gyorsító állom? Az ott mi? Nem tudom. Ja, az a legelő. Ja, ott voltam, de ott nem volt semmi. Aztán szét volt lőve minden. De kérdeztétek ugye, hogy volt olyan küldetésem, amivel elpusztítottam valami teheneket vagy semmi, de azóta sem emlékszek rá, mondom őszintén, nem tudom. És hogy azért támadott meg. Fogalmam sincsen. Elpusztítottam mindent, amit kellett, vagy amit lehetett. Nem tudom egyébként, hogy ott az volt-e már az a küldi vagy sem. Ott van valami legelő. Akkor, és ott voltam is egyébként, de ott szanaszét van, azt hiszem lőve minden, ugye? Tehát itt lebegetett 2 tehén lehet, a fene se tudja. De mindegy. De ott nem tudom, mit tudok csinálni, azt hiszem oda elmentem ugye legutóbb, és nem tudtam ott csinálni semmit. We've received a friend or foe identification request from the security systems. I hope the unreadable number will really help.
olvashatatlan szám, tényleg segít, biztos segíteni fog. Tud abban a pillanatban rá fog célozni minden, úgyhogy szerintem szét kell lőni az egészet. It works. The security system keeps sending us the request, but it's not taking any action. Great. Why are there so many coffins here? Bakker, aha, ott is mennyi robot I van. can't tell what part of the ship this is, but there's something going on here. All my sensors are registering an incredible electrical activity. Ezt szét kellene lőni. Valaminek neki mentem. Jó. De ez jó. Ott is volt egy. Bakker. Hát volna eltalálni. És akkor hol vannak ezek a cuccok? Itt valamelyik már... Aha, ott van. Oké, teljesítmény... Micsoda? Piu-piu. Ajjál meg! Jó, jó, szuper. Oké, honnan jönnek ezek? Megint van ilyen valami? Bakker. Ezeket szét kell lőni? Vagy ezek mik? Azt hittem ez is ilyen védelmi rendszeres cucc. Belerepül a kalok? Ja nem, ez olyan nagy ágyú, nem? Amit egyszer már aktiváltam, vagyis valami hasonló volt, vagy szétvágtam a hajót, vagy nem tudom. Szét kell lőjem? Jó, nem tudom mi van. De legalább ezek nem lőnek egyelőre. Legalábbis úgy látom. Tök az üstőállomáshoz. Jó, menjünk. De ilyenek nem voltak az előző helyen. Hol dokkoltam? Nem tudom. Menjünk oda, ahol mutatja a jelet. An old communications spaceship. It's the same age as the debris at the station with Breathedge cores. A másik oldalán van. It's intact. Jó, nem. This is the liner's debris for sure, but I can't identify it. Oké. Na jó van. Ígyunk. Jó, a többi szinten maradhat. Hát nem tudom, hogy ezekre szükségem van-e igazából. De mindegy, elfér. Jó, meg kell vizsgálni a gyorsítóállomást. Another closed door. How original. I think they could have come up with something more interesting than that. I wish I hadn't said anything. Jó, remélem azért nem kell olyan nagyon sokszor, meg gőzöm is, hogy fog csinálni még egy. What the? I take my words back. I wish it was another closed door. Hivat. Ó, de jó. Enough with this originality. Oké. Na, 26 ajtót sikerült átvágni. Jó, lesz itt pia. Azt nem tudom, ezt elvisszük. The accelerating station is connected directly with those wires. Or with these ones. But it definitely is connected, which means you can restore the power supply. Oké. Nem tudom, mit kellenek hozzá majd. Apparently, the coffins were pulling the wires, but someone killed them all.
Termosz. Úristen, nagyon jó. Beakadtam. What an impressive size of this hall. I assume that we're in the classified modules of the liner that belong to its central core. Only the chosen ones, like your grandfather, could admire them. Jó, hát... Jó, arra kell menni. Azt gyanítom, mivel... Másfelé nem vezet út. Oké, nincs semmi, gumi nem kell, ez ide be van építve. Jó. Be careful, there's some activity ahead. Ha? Valamelyik robotot megint lövöldözik össze-vissza. Hát nem kell. It looks like some of the coffins are still functioning. Koporsó még működik, elem az viszont kell. Hát nem tudom, annyi van, az nem. Az egy másik, vagy ez mint egy másik lenne, nem? Várj, itt is van egy. Tök jó, mert ez már nem törik el, nem is csökken a tartósága. A fegyvert egyébként én azt elcsornám, de az a baj, hogy eltűnik abban a pillanatban, amikor valami szétütöm. Mi ez? Műanyag? Bakker, nyugalom! What strange equipment? I can't say for certain what it is, but it looks like some old data processor with basic artificial intelligence. De az ott. Mert kivenne a kezéből a fegyvert, bakker. It's likely that coffins unplugged the accelerating station, plugged this thing in instead, and tried to... I have no idea what they were trying. We just need to plug in the accelerating station. Oké. De nézzük, mi van itt a földön. Akár nem kell, az is már van egy csomó. Igazából nem kell most semmi. Vagyis nem is tudom, hogy mi kell. Alumínium meg ólom, az kellene. Meg víz. Nem tudom, mit hagytam még itt. Gyorsan visszaszaladok. If I had a binary torture module, we could interrogate them. Probably. Nagyon jó. Koporsó boton viszont nem sokat segített. Oké. Mi van még itt? Azon kívül. Jó, semmi. Hát mondjuk abból se kell már, hogy nagyon sok. Van egy csomó fémem, egy ilyen... Előre legalábbis. Jó, menjünk tovább. It looks like there's a powerful, deadly, and unstable power source behind this airlock, and we need to get in there, of course. Someone Természetesen. broke open the control panel. I don't want to panic, but we can't open these gates unless I find a loophole in their locking system. Tekercs, az viszont jól jön. Igen, ezt valaki szétütötte. Mi ez? Ez is jöhet, nagyon jó. Oké, generátor is jöhet, úgy tudom, valamit össze kell majd építeni. Elem is jöhet.
Szkennelés. Na, szkennelés. Hidden burglar-proof hinges. Mechanical action isn't possible. Előző, igen. Másik oldal. SOS. Judging by the encoding, there's a high-pressure hydraulic drive system built in here. We won't be able to move the doors apart. Szivat? The gates are recessed into the floor and have bastion armored floor coverings. All the electronics are protected by double encoding and a hidden duplication system. The estimated average hacking time is 2 million years. At least 6 layers of a 6th class durability alloy. My sensors can't get any deeper than that. Nyomjuk már meg ez a szargombot. And here's its weak spot. Well, compared to the rest of the solid mass of the door. If we try very hard, we can leave quite a decent dent here in a couple of years. Probably. Pár éven belül. I think now I understand how these gates work. We need to check the central locking valve. Yes, I figured out how to open it. For starters, we need 3 live hamsters, 2 electrical tapes, a bottle, a grenade, about 20 kilograms of metal, a wireframe, 2 motors but not too powerful, paint, or rather part of a paint spray can, and some small iron balls, only 200 or 300 of them. Logic. This game is worthless. No, seriously. Why is there a door on a secret and protected object that you could just... Ooh. Forget about the door. I can't believe it. This is an additional small core of the liner unnamed. It's still working. Unbelievable. Ez mi volt ez a hang? Ezek jók. Nem kell összeállítani. Nem tudom, ott van-e valami a másik oldalon. Fú, mennyi robot van itt. Ami szét van lőve. Nem fog megtámadni semmi, ugye? Fel akartam... Ja, hogy jó, az nyílt ki. Az ott egy robot? A fegyver. Caution! There's a coffin on the control platform. Ez él még? Vagy működik? It looks like some techno-cannibalism. This coffin tried to replace its damaged parts by removing them from its dead kin. De nem jött össze neki. Mennyi tekercs van itt, azt az eget. Hát mondjuk van egy csomó ilyen iktoplazma, ezt nem kellene. Mondjuk már felvenni, nem baj, majd kidobom, ha már nem lesz hely. Habár ez ilyen energiamagom is van egy pár azért. Ki tudja, mit kell itt most építeni, hogy beindítsuk a gyorsítót. Mi van azzal a robottal ott? Rálőjek? Vagy nem lövök rá. It seems that this coffin destroyed all the others. I think that it's... No! It can't be! But the signal was lost. How is this even possible? Still, there's no doubt. It's definitely him. It's your grandpa. The coffin with your relative died in a battle with other coffins. I don't understand anything anymore.
Micsoda, akit I know it's hoztunk? not easy, but we need to check him out. Vizsgáld meg nagyapa koporsóját. De hát őt szállítottuk, nem? A balesetkor. Mit vizsgáljak rajta? Itt van nála valami. My dear man, if you're reading this now, it means that I didn't succeed. But you noticed my note on the fridge, or on the mirror, or in the corridor, or on the dresser, or on your forehead. Sorry, I tried to leave them everywhere possible. You must stop the flight of the liner, ASAP. I've been working as an engineer at the Scientific Research Institute of Space Development for nearly 58 years. And in the last several years, we have been fulfilling orders for the Breathedge Funerary Agency. I haven't told you much about my work. I'm so sorry. But it's not that important right now. I started to notice that the Breathedge Agency was making odd requests, and I conducted my own investigation. Now I'm sure they're not who they say they are. Breathedge is perhaps the biggest and most dangerous fraud in human history. Please, take this recording and our chicken to Boris Gromov. You do remember my old friend at the investigation department, don't you? Today I'll try to get closer to them. I need hard evidence. I love you, Grandpa. And don't forget to feed the chicken. She is the key. Breathedge? No, I don't understand. So all of this could have been avoided if you had at least washed your face? I don't know what to say. But it doesn't matter now. The main thing is that your grandpa knew something about the coffins, the disaster, and the company that created me. I'll try to decipher the tape and wait in case you want to bury your relative. Aha. De hát most már nem bízhatunk a ruhában. Tuti, hogy velük van. Jó, nagyapa eltemetése. Kidobjuk az űrbe? Vezérlőpanel. De most mit csinálják ezzel? Put him over there on the emergency eject platform. I should have recommended that the funeral protocol be followed and that you take the deceased to the shuttle, but with such damage to the coffin, your relative's body would soon simply spill out all over the deck. He didn't deserve this. Now we need to open the airlock and pay our last respects to this great man. Hát akkor nyugodjon békében. He's been caught up in the planet's gravity. How beautiful. Nagyon jó. Wait a second. What is a neutron bomb? Oh, seems like reading notes isn't your thing. To be honest, I've no idea what fine you might get for destroying a potentially habitable planet, but I'll be melted down into a toaster. I'll definitely be melted down. What a shame. Or maybe, can we just forget everything? Activating partial defragmentation of the data. Beep, beep, beep. Defragmentation complete. What happened to this planet? It was like this when we got here, wasn't it? Yes, it was. Okay then. I don't have a defragmentation function. It's time for us to get out of here and hope we die before the justice system gets to us. Azt ezeket bakár, hogy ketté szakadt itt a bolygó. Jó, csattak az a gyorsító állomást. It's her again. Given the circumstances, I'm even more certain that this is another hoax and we shouldn't be distracted by her. Besides, she knows that we blew up the planet. Now we need to focus on activating the accelerating station and getting to the central core to activate the warp acceleration. Oké, nézzük már itt még körül gyorsan. Valami hasznos cucc, jó, azt már veszek fel többet. Szerintem nem is tudok már hova rakni. Ott is az van, ikoplazma, az világít, jó, az sem kell. I suppose that the blue wire leads to the accelerating station because it's written on it. Az van ráírva.
Nem tudom, kell ez a sok energia maga, vagy mi ez? Itt építeni kell, vagy valamit azért van olyan sok. És kell hozzá. Bakker. Na szóval, ütés. Whatever you did it right. Now you only need to do the same thing to a couple of more places on the wire, and then the small core will be able to power the accelerating station. So, I couldn't decipher the compromising evidence, but I copied its contents so you wouldn't lose them. Now I think it's time for us to sum up everything that happened. Your grandpa was investigating a global conspiracy in Breathedge, but he died, leaving behind a programmed killer robot with compromising evidence. You, how shall I put it? You weren't able to find your grandpa's warnings on the note stuck to your own forehead. You took his dead body directly on board of the liner unnamed, which he clearly didn't want to get on. A few hours later, the liner was attacked by the Green Universe, who was tricked by someone and used for that someone's own purposes. The Green Universe, apparently, goofed up, so the liner crashed into an old station and exploded. Then hundreds of coffins got activated, turning into aggressive robots that killed the survivors. Your grandpa also got activated and wanted to pass the compromising evidence on to someone he knew, but died a second time. Now we have this compromising evidence, and the killer robots clearly know about it. Don't you think we're at risk? Ó, de várj, nem tudtam elolvasni. Hol vannak a szövegek? Hol jártam? Másodszorra is meghalt. Szerintem nem. Oké. Jó. Mit kell? Csatold második csomópontot. Jó, de itt nem kell itt csinálni vele semmit. And what in the world is this Mi thing? ez? Fontos tárgy. Aha. Ezt el Perhaps kell your vinni. grandpa put it here. Or maybe not. I have no clue what this thing might be. Nem viszem el. Hogy kell kidobni? Ledob. Jó. Van-e még itt valami? Na, abban nagyon jó sugárvető. Mennyi töltény van abban? 120. Az igen. Az de durva. Jó. Hát amit tudok csinálni, abban is 50 van. Nem 120. Ha jól emlékszem. Mondjuk ezen az oldalon nem voltam. Nem tudom, kell, nem kell ma annyi. It's the captain of the liner's chief assistant. Apparently, even the most important employees of the liner didn't manage to evacuate. I'm surprised you survived. Mi ez a sok likoplazma? Az nem kell. Poke the handy scrapper here. Great, there's one more left. Harmadik. You need a handy scrapper here. Wonderful. You powered the accelerating station somehow, but I don't feel like explaining how. It's time for us to get back to Normandy before more coffins arrive. Oké.
accelerating station is active, so get close to it while I prepare for acceleration. Kövesd Drágica koordinátáit. Na jó. Na akkor mindjárt megnézzük. Lepakolom ezt a sok szart, amit felvettem. Csak el már semmire szerintem. De még amúgy lehet egyébként, hogy jó lesz ez. Még itt valamire. Mik vannak itt? Semmi nincs, ez mi? Kapott a bizonyítékok. Hát ezt ott kellett volna hagyni, nem? Jó. Itt akarok én kirakni ezt a likopazok. Tudod, hogy itt vannak valahol. Aha. Jó. Szóval tegyem. Megint. Ez is tele van. Oké, na viszont itt van egy csomó energiamag, ezeket ide átdobálom, meg hát szerintem a tekercseket, meg mik ezek, ezt is, meg ezt is. Azok már lesznek itt, akkor vezeték, meg gyanta, az valahol itt van. Itt jó tele van bakker. Vezetékeket ide kidobáljuk, jó gyanta, az viszont, jó, azt nem tudom hol lesz, de kaja, pia. Kettőt. Fém is van. Azt se tudom, hogy hol. Gyanta az mehet. Mi van itt? Ja, alumínium van kevés. Pont ide. Ennyi hely van, jó. Mit csinálok ez a sok pikoplazmával? Műanyaghoz kellene raknom valamit? Akkor mi a fenéket rakom, hogy műanyaghoz? Mi ez itt? A trágyát. Bak, ezt hogy kerül? Ezt nem raktam ki. Ja, hogy már nem volt. Oh. Jó. Oké, bizonyítékot, hogy ez mi volt? Ez a navigációs chip volt. Ja nem, itt, ja nem, bizonyítékot raktam ki, jó? És akkor, hát ezt is kirakom, nem kell egyelőre, elég a 36-os. Majd ezt a kart is minek hoztam, ezt is ki kellene dobni, ki is dobom, ha legközelebb kiszállok a hajóból, tök fölöslegesen van itt. Hát nem tudom, ezek kellene. Jó, mindegy. Jó, meg vagyunk. Mentés. Mert felrobbanok is, meghalok. Ebben mi van? Ja, ez semmi, ez itt volt. Jó, azt hittem, már én raktam le. Oké, mit kell követni? 821. Bakker, már jönnek. Kapta, halt! Kapta, nagyon megy. Nagyon jó. Menjetek innen. Mit csinálja ezeket? Hogy honnan jönnek ez a sok robot? Koporsó. Hogy hol van? Még volt egy piros pedig valahol. Mit lövöldözel? És nem látom. Ez felrobbant? Hát akkor rohadjon meg. Oké, menjünk arra. Aztán repüljünk. The next autopilot point has the same coordinates that Babe sent you in the last message. So she called Captain Shepard for help too, since he marked her coordinates? This definitely doesn't bode well for us. Hát
Breathedge. Mehet! Nézzük. De rossz gombot nyomsz. Jó, térugrás. All right, let's go. I'll try not to reboot. Piu. Oh. Jó. De várjatok már, kis... Nem volt valami térkép legutóbb? Amúgy egyébként tudjátok, hogy megjelöljem, hova megyek. It didn't work. I rebooted anyway. Hate acceleration. Azt az eget. We seem to have arrived. However, I have some good news and some bad news for you. The good news is that you've learned to control the steering wheel very well. And the bad news is that you're no longer in control of Normandy. Igen. Ezt észrevettem. It looks like an old magnetic acceleration airlock system, and the autopilot has taken over the control for forced docking. I don't know much about magnetic airlocks, but we probably won't be allowed to disengage without remote clearance for departure. Of course, your interlocutor can't be here. It's the debris of an old space station at the Breathedge Funerary Agency. We've been in such a station before. No, one thing still bothers my mind. Like, I can imagine you, but how could Captain Shepard have bought into this babe's messages and routed a course here? This is beyond my understanding. We have arrived. Megérkeztünk? Jó van. Oké, jó. Igazából nem tudom, mit kellene magunkkal vinni. Hát ezt a fegyvert azért elviszem. Biztonság kedvéért. Aztán meglátjuk. Jó, kaját. Így jó. Majdnem max HP-n vagyok. Igazából az tök mindegy. Mondjuk fel is lehet tölteni. Jó. Na nézzük, mi lesz itt. Yes, now there's no doubt that this is an old magnetic airlock with an active acceleration system. I recognize some of its parts. We'll have to find the airlock control center if we want to leave. Nem lesz itt senki? Akkor. Ez pont nem kell. Mondjuk jól jön. Bár most nincs rá szükség, de azért jól jön. Hát ha van ólom vagy valami, ezt mondjuk tök jó lenne. Fém már nem kell. Most nem tudom hova rakni. Bakker, de miért van mindig dobozban? Ez jobban tetszett, jó, azt elcsúrom. Ez jobban tetszett, amikor csak így ide voltak rakva. Á, nem kell már, az sem, van egy csomó, nem tudom hova tenni. Nem tudom kikapcsolni a lámpát néha. Titán is tele van. Apparently, the airlock hasn't been used for a long time. Jó, hát akkor csak nem lesz itt senki. Now we just need to find the control center and try not to make any noise. Okay, I guess we can forget about the ladder and just find the control center. Miért kihallja meg? Hát nincs itt senki. We've been to the debris of this station before. I recognize the outdated components manufactured by Breathedge 50 years ago. Coffins from the 20s. We've seen similar ones before.
I recommend that you be extremely cautious, as somebody may have already discovered us and prepared a cunning trap. Igen. Én rendkívül óvatos szoktam lenni. Both shot in the back of the head, about 30 years ago, judging by their mummification. Aha. This door doesn't creak. Maybe we'll even manage to sneak in. Basz. Ah. The masquerade is over, weak human. Prepare again. to interrogation. Prepare with pain. I'm confused. It's not Babe, is it? Aha. Well, Puff, azt kaptuk rögtön egy ilyen. at last you tell truth. I believe you. But it is not save you. You humans always to ruin everything. Everything went so smoothly. Our creator, under guise of a cosmic funeral, created an invincible army of robot coffins. Green Universe needed to stop the liner. We killed all, captured the core, and connect to the Great Mother Station. Power of the core allows our creator to control grand attack of coffins across the galaxy and take over the power. But humans from Green Universe were not able to execute simplest job and destroy our center with the liner and damage our Great Mother Station. Idiota. But it does not matter. War already began. Since you not pass compromising evidence in time, the humans cannot prepare. The main attack will not be centralized without the core, but we are many, and we still capture the world for our creator. And you die. Take away and prepare for disposal. Mi az, hogy időben? Hát kinek adtam volna még oda? Most szereztem meg. Hey, it's not time to sleep. Can you feel my electrical zaps? Try to get up. We need to do something. Come on, get up, quietly. Why does it move? Miért mozog? Shoot! Tűz! You didn't prepare Hát it. nem tudok lőni. How do you wake up? You're supposed to lie. Your body must not move. You spoil embalming compound. But it does not matter. Well, since you are so cling to life, weak human, before you die, I want to show you something. Yes, before you die, I'll show you this. And you cannot skip it. Whatever you do, you cannot skip these crawling letters. Press it, quick! De nem It doesn't tudod work. csinálni. Does this game have any mechanics at all? It looks like this was our last chance. I feel sorry it ended like this. It was a pleasure spending time with you. It's time to finish, weak human. Bakker. So that's where it went. To be honest, I thought we were done for good, but I should never underestimate your talent for breaking things. Okay, we need to get out of this cage. I doubt the hinges on the bars are any stronger than anything you've destroyed Ezt before. mi lőttük ki, ezt a rakét? Ezt emlékszem. Ezt, hogy gyűlölöm a robotokat. Most megmaradt, hogy tudom, csak ez. Apparently, there were a lot of critical failures in their brains, holding up without maintenance for so long. It's a mystery how they still functioned. Jó, na hát Bakker, én hittem, azt hittem, itt van a vége. Jó, életben van még? Hát már nem igazán. Oké, Have we really found the owner of the ship that saved us? The handwriting is identical. It's nothing but fate that brought him here. Jó, hol tudok itt kimenni? Ez a kérdés.
Ha? Ó, egy. Nálam is volt ilyen? Ja, nálam nem. Nem is kell ugrálni. Na, és most We már csak need to ők... be careful. We don't know how many of these coffin bots are left here. Hát pont ezt akartam kérdezni, hogy csak ők ketten maradtak itt, vagy... És vannak This többen is is. undoubtedly the same ship with the cooling gel that you launched in an unknown direction. Amazing! Ja, erre emlékszem. Mentés? Mentés, jó. Mi ez itt? Üvegvíz. The door hasn't been used in 20 years. I don't think we can open it. Nem, jó, oké, ezt ott hagyjuk. I don't know what it is, but it looks like they wanted to pump a couple of liters of embalming fluid into you. Ó, arra kell menni. These are old preservation capsules. They seem to contain the entire crew of this station. Ezek az ajtók nem nyílnak. Itt se senki. Mi a szarfaik abban? Okay. And this one seems to be the capsule for you. How terrible! They preserve corpses right in their spacesuits. I wouldn't want to be stuck here with your body for 40 years. Jó, jó. The equipment is badly damaged. Even gravity has been disabled. At least the oxygen generators are working. By the way, how do you connect to them so quickly and imperceptibly on any debris? This is starting to raise questions. What in the world is this? Valaki szépen átszúrta. Tudok csinálni cuccokat? Something was being assembled here, or someone was being disassembled. Vagy szét. No, this is too much. Apparently, we did find Babe. Ő volt drágica? Úgy tűnik megtaláltuk. Jó, hát nem tudok csinálni semmit. Újra tudom éleszteni? Oké. Na jó van. De nem tudom, vagy ezt most vagy rossz fele jöttem? It looks like this is the only way out of here. Nem, jó, csak jó fele jöttem. I can see Normandy. I don't recommend flying too far from the station. We still need to find the control center, and we can't get into Normandy from outside.
Arra van egy kérdőjel. Jó, hoztam, aha, nagyon jó, oxigén van. Nem tudom, ezeket tudom szkennelni, vagy valami? Nem tudok itt úgyse semmit. Oké, hát... Igazából ott megnézhetjük az ott mi. It looks like some kind of technical corridor. I hope we can get to the control center from here. Oké. I still can't believe that the Breathedge agency is directly involved in all this. If the robot hasn't lied to us, we need to send the compromising evidence before the massive attack begins. Otherwise, there will simply be nowhere to go back. I think there should still be some transmitting systems near the core, and for the sake of saving the galaxy, I would strongly recommend using them before we attempt to activate the warp jump. Jó, hát csak remélem majd mutatja, ha kell használni ezt a jeladót. Jó fele jöttem, most én sem... Várjátok, most arra nem lehet elmenni? Jaj, erre nem lehet menni. Ó! Mert csak először direkt azt akartam megnézni, mondjuk ezeket elviszem. Ez már nem érdekel. Azt hittem, erre kell jönni. Mondtam, már megnézem, mi van arra, de... Oké. Semmi. Jó, akkor mehetünk. Zárva volt. Jó, hogy mi van? Semmi. Semmi. Hogy rácsapódott az ajtó, félme. Az jöhet. Titán nem kell. Tudom, ezt kinyitni ezt az ajtót valahogy. This place seems familiar. Isn't it where the coffin bots interrogated you? Hát mit tudom én, észnél voltam szerinted? It looks like the guards died without our help. Lucky us. Jó. Merre tudok menni? Looks like we found one of the station's control centers. We could have figured out it was here. Hát akkor menjünk. Ülj a tévébe. Négy per ötöt megtaláltam, melyiket nem láttam. Seems like the main systems are still working, unlike the coffin.
Nagyon tolja. Nagyon jó. Nem vizsgálom meg. Na. Igen. Á, vége van. Nézzük meg még egyszer, viszont jó nem. Oké, jó volt. Köszönöm szépen. Nézzük, mik vannak itt még. Nem veszem el. Jó. Szigetelő szalag nem kell. Veled mit tudok csinálni? Kisült az agya. Jó, mehetünk tovább. Opá, hú, de beugrottam ide. Nem is tudok tovább menni. Jaha, Too pasznál. bad. The coffin was connected to the control center, and it burned out along with all the connectors on the panel. I can't connect directly to it, but with your help, I can try to do it through the robot itself. Just try to saw it as quietly as you can. They're probably looking for us. All right, now switch that little receiver over there. Done. I've connected to... No. Oh, it's rusty. Ugh, disgusting. All right. Well, I'm ashamed to admit, but the robot no longer has a direct connection to the station. But it still has an unencrypted cache block where I saw the most disgusting moments of this coffin bot's life. I also found the passwords for the doors and magnetic airlocks, but still, the absolute quantity of that abhorrent data was overpowering. We can go back to Normandy. Jó. Ugyanarra? Merre jöttem? Mert igazából ez akkor nem nyílik. Jó, más ajtót meg nem látok. Oké. Mi? Jó. Hát igen. Okés.
quiet as possible. Itt mindenki halott. Something's wrong. I think they're waiting for us behind the next door. Ne kamúzz. Ott mondjuk elég sok sugárvetőt ad most itt nekem a játék. It's too quiet. Be extra cautious.